A szakkommentátorok és elemzők munkája tudjuk mennyire megosztó, ezért örömmel jelentjük be, hogy ilyen még nem volt. Lehetőségünk van nekünk is beleszólni. Köszönhetően a MAN-nak és az RTL Plus-nak kihívjuk szakértőinket a pályára, és egy-egy a műsorban tett karcosabb megjegyzésüket a valóságban közösen teszteljük. Ez itt a Szakértők Ligája. Ezért vannak kapusok, nem hogy védje meg. Hát igazából, hát ez nem, mint egy játékos passzol. Azért áll kapuba, hogy megfogja a labdát. Igazából én nem tartom ezt olyan nagy dolognak. Hát ezt nem hiszem el, ezt nem mondhatta komolyan. Hát pedig de, szólok a vanosoknak, hogy intézzenek egy profi kapust, és nézzük meg, hogy mennyire van Krisztiánnak igaza. Ő itt Lisztes Krisztián, az RTL foci szakkommentátora. Kevesen mondhatják el magukról, hogy gólpasztattak a Real Madrid ellen, de ő azok egyike. Német és magyar bajnok, 9 gól a válogatottban, sokan szeretnének hasonló karriert befutni. Ő pedig Jova Levente, magyar bajnok és a Vasas hálóőre. Ezek pedig mi vagyunk, a Freestyle FC, akik minden lövéshez a gólpaszt adjuk ma. Krisztián, azért vagyunk ma itt, mert a múltkori adásban egy elég érdekes kijelentésed volt, miszerint a kapusnak egy védés az olyan, mint a mezőnyjátékosnak egy passz. Szerintem ezzel nem mindenki ért egyet, ezért hoztunk ide egy profi segítséget, egy egykori jó barátodat, Jova Leventét. Szia Krisz, sziasztok! Krisztián feladata az lesz, hogy a PSG játékosok által rúgott és az Alisson által hárított lövések egyikét gólra váltsa. Ha Leventének ugyanezen lövésekből több gólt sikerül szereznie, akkor bosszút állhat. Krisztián az első lövést Hakimi olyan 26 méterről eresztette meg. Ez a... Kap egy jó visszapaszt, teszi ballal, és jobban ellövi szűken. Aha. Ennyi. Hát mondjuk ez csemege Alissonnak. Hát, de Levinek nem biztos. Bravo, Levi! Következő lövésünk, Kvaratskhelia, 23 méter, megkapja a labdát, pici, tolás és dur. Szép lövés, szép védés. Ebből gólt kell szerezni. És a dur! Ott van! Ojj! Következő szabad rugás, szintén Kvaratskhéliától, és hát eddig nem sok ment be, de nézd meg, hát ha ez a szög amúgy be fog lenni. Hát a PSG-nek sem ment be semmi egyelőre elő a szögből. Igen, már kell egy jó sorfal, kell egy jó kapus. Igen, Alisson, de jó a Levi szerintem. Sorfalnak be tudok állni, hogyha gondolod. Rendben. Jó, jövök is. Oké. Oh! Jó! Ha rövidbe kell rúgni, akkor az jó! Mi van? Hanem a hosszúra! Oda kellett volna Kvaratskhéliának is, nem a hosszúra! A rövidre! Gyönyörű volt, gratulálok! Wow! Szép volt! Következő lövésünk a 16-os sarkáról, Douénak a lövése. Két ember mellett. Így van, és dur. Hosszú tudja, hosszú tudja, jó. Kihívás. Klasszikus Cristiano Ronaldo volt. Ez volt a legnagyobb védés Alissonnak. Hát igen, talán egy még lesz amúgy, majd az utolsó. Ott lesz olyan? Nézzük. Tolás, megy, és a lövés! Ott a... Kapufa! Tényleg ennyi dolgunk van, most csak nézni kell. Nem, hát most ez kapufa, ehhez se kell hozzáérniük egyébként. Hát ebből a szögből... Utolsó lövéspróbálkozás következik, megint Kvaratskhelia, ki más? Itt azért ez nagyon nagy védés, bár itt is azért hozzáteszem, hogy jól helyezkednek a védők, zárják a hosszú sarkot, hát mi lehet más? Csak a rövid, hát persze, hogy oda le kell érni. Így van. Hát ez egy passz igazából. Igen, ez egy még rossz helyre is pattant ki, de mindegy. Ott van, és a rövid! A Lisztes ott van! Sajnálom, de most bizonyíthatsz majd, mert hogy jön a fordított. Átadjuk a kapuskesztyűt. Hát Krisztián, az a helyzet, nagyon jól teljesítettél, 5-ből 2-be ment, viszont kesztyű nélkül vagy nem kell? Nem érzed, hogy... Én a régi idők fociában hiszek igazából, a kapusok még akkor kesztyű nélkül voltak, én jobban érzem a labdát, meg fura is, hogy akkor hozzá lehet érni kézzel is, igaz? Igen, hát azt mondják, és ott a passz, az jó, a lövés, az jó! Az milyen védés volt, ökölet, dűr! És megy, ott van, Lici tolás, dél, ott is van! Bravo! Gyerek! És Krisztiánosan befele csát, lövés! Oj! És megpadna meg! Ott, befele csát, és! Oj! Most! Mutatja a nézőknek!
Érdekes volt, és jó volt a kapuban is állni, bár nyilván azért az én karrieremben ez így elakadt, mert én kapus szerettem volna lenni, csak a magasságom miatt ez nem igaz. Pedig amúgy nem voltál rossz, hogy hozzátartozik. Nem igaz, de jó volt egyébként. Szuper. És Lavi, te hogy értékeled? Én azt mondom, hogyha Krisz a Bundesligában régebben kapus lett volna, akkor most Oliver Kahn is félhetett volna, és nem azt a pályát futotta volna, de Megalizálódott a probléma, megbeszéltük, tiszta. Jól van, köszönöm. Megbeszéltük, és így egál lett az egész, hogy a kapus is ugyanolyan fontos része a csapatnak. Még akkor is a kézzel megfoghatja a labdát. Mert ügyesebb kézzel. Kövessétek az UEFA Bajnokok Ligája izgalmait élőben, és értékeljétek ti is a meccseket otthon a haverokkal. Interaktív tévécsomagok beépített RTL Plus prémiummal a Vámtól. Bum, bum, bum. One.